Jaya Radhe. One more line of the song. Srinanda Yasoda Jaya Jaya Gopagan. Srinanda Jaya Gopagan. Srinanda Yasoda Jaya Jaya Gopagan. Jaya Jaya Gopagan. Sridamari Jaya Jaya Dhenu Vatsagan. Sridamari Jaya Jaya Dhenu Vatsagan. Sridamari Jaya Jaya Dhenu Vatsagan. Dhenu Vatsagan. Vrindavana Jaya Vrindavana. Jaya Radhe. Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavana Jaya Vrindavana. Radhe Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bolo. Krishna, Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, hey, Hare Hare, help me. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavana, Radhe Krishna, Vrindavana, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavana, Radhe Krishna, Vrindavana, Shri Govinda Gopinatha Madana Mohan, Shri Govinda, Shri Govinda Gopinatha Madana Mohan, Shri Govinda Gopinatha Madana Mohan, Shamakunda Radha Kunda Giri Govardhan, Shamakunda Radha Kunda Giri Govardhan,
Jaya Vrindavan. Bolo bolo. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavan. One more time, please. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavan. Jaya Radha Shama Sundar, Radha Shama Sundar Radhe. Radha Shama Sundar, Radha Shama Sundar. Jaya Radha Shama Sundar, Radha Shama Sundar Radhe. Jaya Jaya Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam. Jaya Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam. Jaya Vrindavan Dham, Vrindavan Dham, Vrindavan Dham, Jaya Vrindavan Dham. Jai Vrindavan Dham, Vrindavan Dham, Vrindavan Dham, Jai Vrindavan Dham. Haribo. Haribo, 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 Haribo. Haribo, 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 Haribo. Nitai Gora Haribo, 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 Gora Haribo. Jai Jaya Nitai Jaya Vijay Gauranga, Jaya Nitai Jaya Vijay Gauranga, Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Guru Nitai Gopri Manandi Hari Shila Prabhupada Ki Shri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki Shri Prem Data Nityananda Prabhu Ki Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura Hari Ki Bolo Giriraj Maharaj Ki Shri Shri Dwayal Nitai Vijay Gauranga Ki Shri Shri Radhe Shamju Ki Shri Kartik Brata Mahamahotsava Ki Shri Shri Radha Damodarának Ki
For Premanandi, Samavida Bhakta Vindaki. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Shiva Kama. Gauradraganya Gana Gotra Goloruharam. Gauranga Gudatama Gopyata Kopa Briksham. Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora. Govinda Deshikavaram Satatam Namami. Uttama Adama Kichuna Bachila Jachiya Jileka Kola. Kahe Premananda Hemona Gauranga Hridoya Dariya Bola. Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare. Bhaja Gauranga Laha Gaurangera Namare. Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoy Amara Prana Re. Jai Jana Se Hoy Amara Prana Re. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Yashaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Bidana Parama Pumata. Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Madgavirapi Gopala Srikuryat Kripaya Judi. Tadaiva Sampaya Pidva Rishayustat Priya Janaha. Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka. Gopala Raghunathapta Brajabala Bapahimam. Vanchakalpatarubhishcha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Vaita Giradhar Shivasadi Gaura Bhakta Brinda. Hare Krishna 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 Hare Hare. According to the philosophy of the Vedas, everything has five series of changes. A Védák tanítása szerint minden 5 változáson megy keresztül. If I can remember them. There's birth, growth. Remélem emlékezni fogok rá. A születés, a növekedés. Maintenance, offspring. Fenntartás, szaporodás. And finally death. És végül a halál. So just as life goes through these 5 phases, also the different seasons go through like this. Ahogy az életünk keresztül megy ezeken a szakaszokon, az évszakok is változnak. And today is a great party. És ma nagy buli van. And we see Sri Sri Dalnitai Vijayaguranga have a very special dress on. Sri Sri Dalnitai Vijayaguranga is nagyon szép ruhát visel. Because this is the Purnima, or a full moon day which starts Kartik. Az a Purnima, az a telihold napja van, And amivel Kártik hónapja kezdődik. Traditionally on this day, in Vrindavan, the deities wear white. És a hagyományok szerint Vrindavanában a murtik ilyenkor fehéret viselnek.
So this is the beginning of what's known as the Urja Mas, or Damodar Mas, or Kartik Mas, the month of Kartik. Most kezdődik az Urja Mas, vagy Damodar Mas, Kartik hónapja. And I'd like to speak to you a little something today about the meaning of this. És ma ennek a jelentéséről szeretnék egy kicsit beszélni. We want to begin by reading something from Srila Prabhupada, since it was he who first started observance of the month of Kartik in the West. Először Srila Prabhupádáról szeretnénk beszélni egy kicsit, mert ő volt az, aki először ezt elkezdte követni nyugaton. This is from Srila Prabhupada's Nectar Devotion, chapter 12. Ez az odaadás nektájának 12. fejezetéből van Srila He says, Prabhupádától. one of the most important ceremonial functions is called Urja Brata. Az egyik legfontosabb szertartásunk az Urja Vrata. Urja Brata is observed in the month of Kartik, October-November. Az Urja Vratát október-novemberben a Kartik havában követjük. Especially in Vrindavan. Különösképpen Vrindavanában. There is a specific program for temple worship of the Lord in his Damodar form. Egy különleges program van az Úr templomi imádatára a Damodar formájában. Damodar refers to Krishna's being bound with rope by his mother, Yashoda. Damodar arra a formájára vonatkozik Krishnának, amikor megköti Yashoda. It is said that just as Lord Damodar is very dear to his devotees, so the month known as Damodar or Kartik is also very dear to them. Ahogyan Damodar nagyon kedves a baktáinak, úgy Damodar hava, a Kartik hónapja is nagyon kedves a baktáknak. The execution of devotional service during Urja Brata in the month of Kartik is especially recommended to be performed at Mathura. Az odaadó szolgálat végzését a Kartik havában, különösképpen Mathurában ajánlják. This system is still followed by many devotees from Budapest who are not here today because they're in Vrindavan. Ezt a dolgot nagyon sok bakta Budapestről is követi, akik nincsenek itt, mert Vrindavanában vannak. Prabhupada says they go to Mathura or Vrindavan and stay there during the month of Kartik. Prabhupada azt mondja, hogy elmennek Mathurába vagy Vrindavanába, és ott vannak Kartik alatt. Specifically to perform devotional services during this period. Különösképpen azért, hogy odaadó szolgálatot végezzenek. In the Padma Purana it is said, A Padma Puránában az áll, the Lord may offer liberation or material happiness to a devotee, az Úr felajánlhat felszabadulást, vagy but after some devotional service has been executed, a baktának, de miután odaadó szolgálatot végzett a bakta, particularly in Mathura during the month of Kartik, különösképpen Mathurában a Kartik hónapja alatt, the devotees want only to attain pure devotional service under the Lord. ezután a bakták már csak az Úr tiszta odaadó szolgálatát szeretnék elérni. The purport is that the Lord does not award devotional service to ordinary persons who are not serious about it. A magyarázat erre az, hogy az Úr nem kínál tiszta odaadó szolgálatot azoknak a személyeknek, akiket ez nem érdekel, akik nem komolyak. Even such unserious persons who execute devotional service De még az ilyen komolytalan emberek is, hogyha odaadó szolgálatot végeznek, according to the regulated principles during the month of Kartik, a Kartik havában a szabályoknak megfelelően, and within the jurisdiction of Mathura in India, és Mathurában, Indiában, are very easily awarded the Lord's personal service. még ők is nagyon könnyen megkaphatják az Úr személyes szolgálatát. So it was on the 11th of October 1974 in Mayapur that Srila Prabhupada first started the Kartik program. Srila Prabhupada az első Kartik programot 1974. október 11-én kezdte el. And he instructed the Mayapurban. devotees that on this day we should offer a lamp every day to Krishna. És arra utasította a baktákat, hogy ezen a napon mécsest ajánljunk Krishnának, And we should sing the song known as Damodarastaka.
És énekeljük ezt a dalt, amit Dámodarának hívnak. So, I have a few questions we'd like to address today. Egy pár kérdést szeretnénk nem csak feltenni, hanem megválaszolni. De hát egy pár kérdésről szeretnénk beszélni ma. First of all, what is the meaning of this word urja? Az első, hogy mi az urja szó It's a jelentése. very interesting word. Ez egy nagyon érdekes szó. This is the month of Urja Brata. Ez az So, Urja Vrata hónapja. what is the meaning of this? Mi ennek a jelentése? Urja, according to Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, he defines in different ways. Az urját Srila Vishwanath Chakravarti Thakur különbözőféleképpen magyarázza. Commentary on Ujjwal Nilamani, he gives one definition. Az Ujjwal Nilamanihoz fűzött magyarázatában egy meghatározást ad. Urja Bala Prananayo. Urja means Bala, and it means prana. It means life airs. Az urja azt jelenti, hogy bála és prána életlevegő. And in his commentary in the Bhagavatam, he gives a different definition. A Bhagavatamhoz fűzött magyarázatában viszont egy másik meghatározást Urja ad Masam ugyanerre a szóra. Kartikam. That Urja means the month of Kartik. Hogy urja a Kartik havát jelenti. Urja or Urjita is a name for Lord Vishnu in the Vishnu Sahasranam. Urja vagy Urjita az Úr Vishnu egyik neve a Vishnu Sahasranamban. And Srila Baladev Vidyabhushan in his commentary, he explains the meaning of that word, that name. Srila Baladev Vidyabhushan elmagyarázza ennek a névnek a jelentését. Urja balam yasya nityam samjata ityurjata smritaha. Someone who always possesses extraordinary strength is called urjita. Azt mondja, hogy aki mindig különlegesen nagy erővel rendelkezik, őt hívják Urjitának. So this month is known as Urja Mas because it's a very powerful month. Ezt a hónapot azért hívják Urja Másnak, mert ez egy nagyon nagy potenciával rendelkező This hónap. month is known as Urja Mas because Urja Bala Prananayo because it's like the life of the devotees. És azért hívják Urjának, mert olyan, mint a bakták élete. This month is the life of bhakti. Ez a bhakti élete. And in that sense then we can say this month is like the life of Krishna. És ebben az értelemben mondhatjuk azt, hogy ez a hónap, ez olyan, mint Krishna very dear élete. to Krishna. Nagyon-nagyon kedves Krishnának. Now Urja also refers to Srímati Rádháráni. Urja Srímati Rádháránira is vonatkozik. And Vishwanath Chakravarti Thakur, he's written a very nice book called Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu. És Vishwanath Chakravarti Thakur a nagyon szép könyvében, amelynek a címe Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu. And in there he speaks about the 64 different angas of bhakti. Beszél a Bhakti 64 angájáról. And the 58th of those is called Kártika Vratam, or to observe the vow of Kartik. És ebből az 58-at a Kartik követésének nevezik. And he explains that this month of Kartik is also known as a month of Urja. És azt mondja, hogy a Kartik havát Urja hónapnak is nevezik. And he explains how Urja means power, strength, energy, vigor. És elmagyarázza, hogy az Urja szó erőt, energiát, életerőt jelent. Krishna, one of his names is Purna Shaktiman. He possesses all powers. Krishnának az egyik neve a Purna Shaktiman, hogy minden erővel rendelkezik. But one of the names of Srímati Rádháráni is Purna Shakti. She is that Shakti of the Lord. Srímati Rádháráninak viszont az egyik neve a Purna Shakti. Ő maga az Úrnak ez az összes And therefore energiája. Urja refers to Rádháráni. És ilyen módon az Urja Rádháránira vonatkozik. It's Urja which gives strength. Urja az, amely aki erőt ad. It's Rádháráni which gives strength to bhakti. Rádháráni az, aki erőt ad a bhaktinak. According to Krishnadas Kaviraj Goswami, it's just because of Radharani that Krishna lives.
Krishnadász Kaviraj Goswami azt mondja, hogy Rádharáni miatt van életben Krishna. Therefore Rádhá is the bala, or strength of Krishna. Ezért Rádhá, ő a bálája, az ereje And Krishnának. she's the prana, or the life of Krishna. És ő Krishna pránája, Krishna élete. And this particular month is, the goddess of this month is Srímati Rádháráni. Ennek a bizonyos hónapnak az istennője a Srímati Rádháráni. So, by observing extra devotional principles in this month, we're offering them to Krishna through Srímati Rádháráni. Azzal, hogyha követünk extra odaadó elveket ebben a hónapban, azzal ezeket Srímati Rádháránin keresztül ajánljuk fel And this is a Krishnának. very special time of the year, just as we have different times in our life, this is a very special time of the year to take advantage of for bhakti. Mint ahogy vannak különböző életszakaszok az életünkben, ez egy nagyon különleges szakasz, amit jól ki kell használnunk a lelki életünkben. Therefore, Srímati Rádháráni is known as Urjeshwari. She's the Ishvari, or the goddess of the month of Urja. Ezért Srímati Rádháránit Urjeshwarinak is nevezik. Ő az istennője az Urja hónapnak. The Padma Purana describes this month. A Padma Purana leírja. Yato Damodaro Bhakta Vatsala Vidito Janai Tashyayam Tadriso Masa Swalpam Apya Pakarakaha. That just as Damodar, Lord Damodar, is very famous in this world for being affectionate to his devotees, Ugyanúgy, mint ahogy Damodar nagyon híres arról, hogy szereti a baktáit, Yato Damodaro Bhakta Vatsalo, he's Bhakta Vatsal, he's very kind to his devotees. Damodar, ő Bhakta Vatsala, nagyon kedves a baktáihoz. Similarly, Tashyayam Tadriso Masa, this month is also dear to him. Ugyanilyen módon ez a hónap, ez a mász is nagyon kedves neki. Swalpam Apyupakarakaha. And if you just do swalpa, just a little something during this month, És ha csak valami egész kicsi dolgot megteszel ebben a hónapban, it gives very, very powerful results. nagyon nagy eredménye lesz. So this month is known as Urja Brata or Urja Mas because this is a month of Rádhá. Ezt a hónapot tehát Urja Vratának vagy Urja Mászának nevezik, mert ez Rádháráni hónapja. And Srímati Rádháráni, she facilitates our bhakti in this month. És Srímati Rádháráni segíti a baktinkat ebben a hónapban. But Vishwanath Chakravarti Thakur in Ragvartma Chandrika gives an even more confidential meaning about this month. De a Ragvartma Chandrikában Srila Vishwanath Chakravarti Thakur még egy ennél is bensőségesebb jelentését írja le ennek a hónapnak. Visheshata Sri Vrindavaneshwari Prapakvam Avagamyate. That doing the Kartik Brata allows you to attain Rádhá. Azt mondja, hogy azzal, ha követi valaki a Kartik Vratát, azzal megközelítheti Rádhát. So it's Srímati Rádháráni who gives all the benefits in the month of Kartik. Srímati Rádháráni az, aki az összes hasznot vagy eredményt adja a Kartik követéséből. And by observing this month of Kartik, we can attain Srímati Rádháráni and her blessing. És azzal, hogy követjük ezt a hónapot, azzal elérhetjük Srímati Rádháránit, elérhetjük, megkaphatjuk az ő áldását. This is a very powerful time for individuals to increase their bhakti. Very powerful time. Time for individuals. Ez egy nagyon potenciális időszak minden egyén számára a bhakti gyakorlására. But it's also a very powerful time for the community to come together. De arra is nagyon potenciális időszak, hogy a közösség összejöjjön. Because the bhakti that we perform in this month, there's no motivation for it. Mert annak a bhaktinak, amit ebben a hónapban végzünk, annak nincs motivációja. The pure devotees, they observe this month simply to please Krishna and Rádhá. A tiszta bakták ezt a hónapot
csak azért követik, hogy egyszerűen azért követik, hogy elégedetté tegyék Krisnát And és for those Rádhát. persons who are interested in attaining prema bhakti, they take advantage of this month. És akiket érdekel az, hogy elérjék a préma bhaktit, ők nagyon kihasználják ezt a hónapot. Because even the slightest little endeavor that we make in this month, we get thousands of times more benefit from it. Mert hogyha még csak egy kis erőfeszítést is teszünk ez alatt a hónap alatt, abból is sok ezerszeres hasznot kapunk. And Krishna, who's very difficult to attain, becomes very easy to attain. És Krishna, akit nagyon nehéz elérni, nagyon könnyen megközelíthetővé válik. And therefore one of the names of this month is Damodar Mas, the month of Damodar. Ezért az egyik neve ennek a hónapnak az a Damodar Mas, ez Damodar hónapja. Dama means rope and Udara means a waist. Dáma kötelet jelent, Udara pedig a derekat. It was during this month that Mother Yashoda famously tied up Krishna with a rope. Ebben a hónapban volt az a híres kettelés, amikor Yashoda mama megkötözte Krishnát kötéllel. We can see the beautiful deities of Yashoda Damodar here, celebrating this pastime. És láthatjuk Yashoda Damodar gyönyörű múrtiait itt, ami emléket emelnek a kettelésnek. It's called Damodar Mas because also it means during this month the Lord is very easily captured and tied up. Azért is nevezik ezt a hónapot Damodar Masnak, mert ebben a hónapban az Urat nagyon könnyen utol lehet érni, vagy meg lehet kötözni. And the devotees like to meditate on the Lord's pastime this month of Damodar Lila. És a bakták szeretnek az Úr Dámodar liláján meditálni ebben a hónapban. So this is a very huge subject. Ez egy nagyon nagy téma. And many commentaries, many books have been written on this. Nagyon sok magyarázat, nagyon sok könyv íródott erről. Srila Shiva Maharaj has written a wonderful book called Damodar Janani. Srila Shiva Maharaj írta ezt a nagyon szép könyvet erről a témáról, Damodar Jananit. And I would recommend anybody during this month especially to read that book. És nagyon szeretném ajánlani mindenkinek ebben a hónapban különösképpen, hogy olvassa ezt a könyvet. But I'd like to summarize a little to you today something of this pastime about Damodar Lila. De szeretnék valamiféle összefoglalót adni erről a Damodar liláról ma. With a few different commentaries from Jiva Goswami, especially in Gopal Champu. Egy pár különböző ácsája magyarázataival, főleg a Gopal Champuból. And also a commentary in the Bhagavatam, which is not so well known in the West, by a great devotee named Hari Suri. És egy nagy bakta, Hari Suri magyarázatával, őt nem annyira ismerik a nyugaton, de nagyon szép magyarázatokat írt Bhagavatamhoz. So, for about the next hour, I'd like you just to forget about everything else, please, and come with me. And we'd like to hear about this Damodar Lila. Szóval az elkövetkezendő egy órában kérlek felejtsetek el mindent, hagyjatok itt mindent, és gyertek velem, halljunk erről a Damodar liláról. Jiva Goswami says that it was early one morning, late in the month of Kartik, that Krishna woke up in Vrindavan. Jiva Goswami azt mondja, hogy egy napon a Kartik hónap vége felé Krishna korán felébredt. Mother Yashoda was looking with great love upon the beautiful face of her little boy. Yashoda mama nagy szeretettel nézett a kicsi fia arcára. And with his eyes closed, Gopal, his two eyes looked like two blue lotus flowers. És ahogy Krishna szeme még be volt csukva, úgy nézett ki, mint két kék lótuszvirág. Mother Yashoda very lovingly and gently began to stroke her boy. Yashoda mama nagyon nagy szeretettel és nagyon finoman simogatni kezdte a kisfiát. And she noted that he was very deeply asleep. Észrevette, hogy nagyon mélyen alszik. So Mother Yashoda then went to do her morning duties. És ezért elment, hogy a reggeli kötelességeit elvégezze. She tied her cloth tightly around her waist and she started churning yogurt into butter. Szorosan megkötötte a ruháját, és elkezdett joghurtot köpülni vajjá.
This is a very wonderful cultural tradition in India. Ez egy nagyon szép kulturális hagyomány Indiában. To this day, you'll find many people in the villages, they take milk and they make the dahi or yogurt. Ezt ma is találjuk Indiában, hogy nagyon sokan fogják a tejet, jogurtot készítenek belőle. And then the ladies, they have a stick with a kind of rope on it and they churn that dahi into butter, fresh butter. És aztán a hölgyek vajat köpülnek ebből a jogurtból. I have a friend who was born in a very traditional family in Rajasthan. Van egy barátom, aki Rajasthanban egy nagyon hagyományos családban született. And in Indian families they treat the children like kings and queens. Az indiai családokban a gyerekeket királyokként vagy királylányokként He told me every kezelik. morning his mother used to bring him a bowl of fresh churned butter with some mishri or candied sugar. És azt mondta nekem, hogy az anyukája minden reggel frissen köpült vajat hozott neki egy kis kandis cukorral. And that's what he would wake up with. Erre ébredt minden reggel. And especially during the month of Kartik, many ladies, they take to churning this yogurt into butter. Főleg Kártik hónapja alatt sok asszony köpül vajat. Now the West is beginning to understand and appreciate something of the wonderful qualities, medicinal qualities of ghee. Ma már nyugaton is kezdik megtanulni, értékelni a nagyon különleges, a gínek a nagyon különleges gyógyhatását. But here in the West, we generally make ghee from mutton or from butter. De itt nyugaton gít általában makamból, vajból, tejszínből And that's csináljuk. not the most healthy ghee. De ez nem a legegészségesebb változata a gínek. That medicinal ghee is taken from that butter which is made from fresh churned yogurt. Annak a gínek van igazi jó gyógyhatása, amit a jogurtból köpült vajból készítünk. It's much more difficult to get, but it's has amazing health properties. Ez sokkal nehezebb beszerezni, de csodálatos gyógyhatása van. So, on this particular day in Vrindavan, Nanda Maharaj's elder brother, Upananda, along with Rohini Devi and others, they had gone with Balaram to visit Upananda's home. Ezen a napon Vrindavanában Upananda, Rohini, Balaram és mások elmentek, hogy meglátogassák, tehát hogy elmenjenek Upananda otthonába, Nanda Maharajjal együtt. So because all the maidservants in the house were engaged in different services, Mother Yashoda, who's the queen of Vrindavan, she personally began to churn the yogurt. A ház különböző szolgáló lányai mind el voltak foglalva, és ezért Yashoda mama, bár ő Vrindában királynője, saját kezüleg kezdtek köpülni a vajat. And while she was churning the yogurt, she began singing songs about Krishna. És mi alatt köpülte a vajat, Krishnáról énekelt. This is described in the 10th canto of the Bhagavatam. Ez a Bhagavatam 10. énekében áll. Yani ha gitani tad balacharitani chadadi nemantane kale smaranti tanyagayata. That one day, while all the maidservants were doing their work, Mother Yashoda personally began to churn the yogurt. Egy napon, amikor az összes szolgáló lány el volt foglalva, Yashoda mama személyesen kezdte köpülni a jogurtot. Kale at that time, ekkor smaranti tanyagayata. Mother Yashoda began to think about Krishna's pastimes and she began to sing about them. Yashoda mama gondolkodni kezdett Krishna kefteléseiről, és ezekről kezdett énekelni. Would you like to sing hear the kind of songs she was singing? Szeretnétek ti is énekelni azokat a dalokat, amiket ő énekelt? Abhyarcha geham yuvati pravida
Prema pravahadadi nirmamanta Gayanti gopyota saki sameta Govinda damodara madhaveti Abhyarchageham yuvati pravrida. Just finishing her other worship at home. Éppen befejezte a többi otthoni imádatot. Because the gopis, they don't worship Krishna. Mert a gópik nem Krishnát imádják. They chastise Krishna. Őt megszidják. And we celebrate that this month. És mi ünnepeljük ezt a In tényt temples ebben a and hónapban. churches and mosques all over the world, everybody worships God as a creator, the destroyer. Minden templomban, minden mecsetben, az egész világon Istent a teremtőként és a világ elpusztítójaként ünneplik. As that personality who knows everything. Ő az a személy, aki mindent tud. But Gaudiya Vaishnavas, they worship him this month and they meditate on him being chastised by his mother. De a Gaudiya Vaishnavák ebben a hónapban úgy ünneplik őt, és úgy gondolnak, úgy meditálnak rajta, hogy az anyukája lesz Abhyarchageham yuvati pravrida prema pravaha dadi nirmamanta. After finishing the worship, because the gopis don't worship Krishna, they worship Lord Vishnu. Miután befejezték az imádatot, mert a gópik nem Krishnát imádják, hanem az Úr Visnut. Or sometimes Goddess Katyayani or Suryadev. Vagy néha Katyayani istennőt, vagy Suryadevát. But why would they worship Krishna? De miért imádnák Krishnát? Krishna is a great rascal. Krishna nagy gazfickó. And they just love him. Ő csak hiszen nagyon-nagyon szeretik. So after finishing her worship, miután befejezték az the imádatot, gopis of Vrindavan, prema pravaha dadi nirmamanta, they begin to churn butter with great love. Vrindavan gópiai nagy szeretettel köpülni kezdtek. And so many gopis are doing this at the same time in the morning in Vrindavan. És annyi gópi ugyanabban az időben mindezt csinálja Vrindavanában reggel. Gayanti gopyo tasaki sameta, they all begin to sing together. És mindannyian együtt énekelni kezdtek. And what did they sing? És mit énekeltek? I'd like to teach you. Ezt szeretném megtanítani. Repeat after me. Ismételjétek. Govinda, Govinda, Damodara, Madhaveti, Govinda, Damodara, Madhaveti. So the gopis are singing. Tehát a gópik énekelnek. Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. Bolo. Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. Govinda Damodara Madhaveti. Bolo. Govinda Damodara Madhaveti. Govinda Damodara Madhaveti. Govinda Damodara Madhaveti. Govinda Damodara Madhaveti. Why is Krishna so eager to steal the butter of the gopis? Why is Krishna so eager? Miért olyan mohó arra Krishna, hogy ellopja a gópik vaját? Krishna can eat anything he wants in the whole universe. Krishna az egész univerzumban bármit megkaphat. But you see, this butter of the gopis has a special drug in it. De a gópik vajában különleges kábítószer van. It's imbued with great ecstatic love. Nagy extatikus szeretettel van átitatva. Grihe gopa vadu samuha pratikshanam pinjara sharikanam skalagiram vachitam prabrito Govinda Damodara Madhaveti. Bolo. Govinda Damodara Madhaveti.
Govinda Damodara Madhaveti. Bolo. Govinda Damodara Madhaveti. Grihe Grihe Gopa Badu Samuha. In every house in Vrindavan, all the gopis, they're churning butter and they're singing about Krishna. Vrindában összes házában az összes gópi mindenhol vajat köpül, és Krishnáról énekel. Pratiksanam pinjarasarikanam. And they're teaching all the parrots to also sing. És az összes papagájt is énekelni tanítják. And those parrots in every house in Vrindavan. És ezek a papagájok Vrindában összes házában What are they singing? mit énekelnek? Govinda Damodara Madhaveti. Govinda Damodara Madhaveti. Bolo. Govinda Damodara Madhaveti. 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 And the gopis, they complain. És a gópik panaszkodnak. But the gopis are not actually upset. De nem igazából. The gopis are actually, well, Nincsenek they're igazából churning their kibukva. butter and singing Govinda Damodara Madhaveti. They're just thinking, oh, if Krishna would just come and taste this. Amikor a gópik köpülik a vajat, és énekelnek, hogy Govinda Damodara Madhaveti, akkor azon gondolkodnak, hogy ó, bárcsak Krishna jönne és megkóstolná ezt. And he comes, És aztán jön is. even uninvited. Még akkor is jön, And the hogyha nincs gopis become meghívva. very upset. És a gópik úgy néz ki, hogy nagyon ki Mother vannak Yashoda, bukva. your son is a chore. He's a thief. Yashoda mama, a te fiad egy tolvaj. Mother Yashoda says, Gopal, come here. Yashoda mama hívja, Gopal, gyere ide azonnal. Krishna looks very sweet. Krishna nagyon aranyosan néz ki, And just looking at the face of her Gopal, és csak nézi Gopal arcát. Mother Yashoda says, no. Yashoda gondolja, hogy nem. He's so sweet and so innocent. Olyan kis ártatlannak néz ki. He would never steal butter. Biztos, hogy nem lopna vajat. But the gopis say, but he's doing it. De a gópik mondják, hogy de igenis lopott. And daily Krishna was going and executing his pastimes of stealing. És Krishna minden nap ment, és végrehajtotta a keftelését, hogy lopott. Now one of the gopis, her name is Prabhavati Gopi. Az egyik gópi, úgy hívják, hogy Prabhavati gópi, And she was very annoyed with Krishna. Why he's coming and doing like this? nagyon bosszus volt Krishnára, hogy miért jön és miért cselekszik így. So she decided, I'm going to catch him. Úgy döntött, hogy na, majd én elkapom. Yashoda Rani doesn't believe that Krishna's stealing makan, Yashoda Rani nem hiszi el, hogy Krishna lopja a makant, but I'll show her. de én majd megmutatom neki. And so one day she put some nice big pot of butter in a room and she went and hid herself. Egy napon kitette a nagy adag szép finom vajat, és elrejtőzött a közelében. And a little later, Krishna, very carefully, looking both directions, snuck into the room. És egy kicsit később Krishna két oldalra figyelve, körbenézegetve, hogy nehogy elkapják, Like a great thief. beosont a szobába. Like a great thief does, Krishna looked both ways to make sure no one was there. Mint a tolvajok, mindkét irányba figyelt, hogy biztosítsa azt, hogy senki ne legyen ott. And then he dipped his hand into that pot and began to eat the butter. És aztán belemártotta a kezét a vajba, és kezdte enni. At that time, Prabhavati Gopi came out and she grabbed Krishna by the wrist. Akkor Prabhavati gópi kilépett a rejtő helyéről, és elkapta Krishna kezét. Ha!
Now I've got you. Most elkaptalak. You can't escape this time. Ez alkalommal nem And your tudsz mother is going to elmenekülni. see who the thief is. És az édesanyád fogja látni, hogy ki is ez a tolvaj. And Krishna looked and he said, please don't take me to my mother. Krishna mondta, kérlek, ne vigyél el anyuhoz. Prabhavati Gopi said, no mercy for you, you thief. Nincs kegyelem számodra. And she took Krishna by the hand to the house of Nanda Maharaj. És Krishnát kézen fogva rángatta Nanda Maharaj házába. As she was approaching there, Prabhavati Gopi got a little nervous. Ahogy közeledett, Prabhavati Gopi egy kicsit ideges lett. She's thinking, I'm just a lady, and I'm going to barge into the house with all these big men, with Nanda Maharaj and everyone, and it's a little embarrassing. Gondolta, hogy hát én csak egy asszony vagyok, és berontok itt Nanda Maharaj házába, sok férfi So ember Prabhavati közé. Gopi took her uttariya, her outer cloth, Ezért levette a kendőjét, and she put it over the head of Gopal. és rátette Gopál fejére. And she took Gopal then by the hand with his head covered, És tovább rángatta Gopált a kezénél fogva, de úgy, hogy a feje be volt and she came takarva. and she said, hey, Yashoda, I've caught the thief. Yashoda, elkaptam a tolvajt. You don't believe that your boy has been stealing. Now I have the proof. Nem hittél nekem, hogy a kisfiad lop, de most bizonyítékom van. And all the residents of the house began to come. A ház összes lakója odajött. At that time, Krishna, who's Ananta Rupam, he has unlimited forms. Ekkor Krishna, aki Ananta Rupa, akinek végtelen sok formája van, He manifested the form of Prabhavati Gopi's son. akkor felvette azt a formát, ami Prabhavati Gopi fia Without formája. looking at Krishna, Prabhavati, she took the cloth off his head, Anélkül, hogy ránézett volna Krishnára, Prabhavati Gopi levette a kendőt a fejéről Krishnának. there's your Krishna. Nézd, itt van a te Krishnád. And Mother Yashoda looked and she said, Prabhavati, Yashoda mama ránézett, Prabhavati, figyelj! if my boy does something bad, Ha az én kisfiam rosszul csinál you should valamit, chastise him, bring him to akkor me. megszidhatod, és idehozhatod hozzám. But if your boy does something bad, you should chastise him. De hogyha a te kisfiad tesz rossz fát a tűzre, akkor teszid meg. And Prabhavati became very confused. She looked, how did you come here? Prabhavati Gopi nagyon megzavarodott. Te meg hogy kerültél ide? And everybody in the house started laughing at poor Prabhavati. És szegény Prabhavati házban mindenki rajta nevetett. She became very embarrassed. Nagyon zavarba jött, And she took Krishna by the hand és fogta Krishnát a kezénél fogva, and took him back to her home. és hazavitte. And halfway there on the way, Krishna resumed his normal form. És hazafelé félúton Krishna újra felvette a Krishna formáját. And Krishna looked up at her and he said, I promise you, Megígérem, mondta neki, if you do this to me again, ha ezt újra megcsinálod velem, next time I'm going to take the form of your husband. akkor legközelebb a férjednek a formáját fogom felvenni, nem a fiadnak. And so from that time on, all the gopis of Braj were very nervous about catching Krishna. Ettől kezdve Braja összes gópia nagyon ideges volt, hogy nem is akarták elkapni Krishnát, a vajtolvajt. But they were making the butter with so much love. De annyi szeretettel készítették a vajat, Krishna couldn't resist coming for it. hogy Krishna nem tudott ellenállni. And he got Mindenképpen pleasure kellett from jönnie. stealing it. És nagy örömmel lopta. The Bhagavatam calls it steya yoga, or the yoga of stealing. A Bhagavatam Steya jogának nevezi ezt, a lopás You've jogájának. probably heard of Hatha yoga and Raja yoga and maybe Bhakti yoga. Már biztos hallottatok a Hatha jogáról, Raja jogáról. But this is another kind of yoga, another way that the devotee connects with God. Ez egy másik fajta jóga, egy másik fajta módja annak, hogy a bakta kapcsolódik Istenhez. Through the Lord becoming a great thief.
azon keresztül, hogy az Úr And nagy it tolvaj gives lesz. so much pleasure to the residents of Vrindavan. És annyi örömet okoz Vrindában lakosának. One gopi, she decided, this Gopa, he's such a thief, I'm going to capture him. Az egyik gópi úgy döntött, hogy ez a gopál, aki olyan nagy tolvaj, én el fogom őt kapni. And so she tied up a pot of yogurt close to the ceiling. Ezért felkötött egy nagy agyagedény vajat a mennyezethez közel. And she tied a string of bells to the rope. És csengőket kötött rá. And she went out. Kiment. We'll see what this thief does now. Na, majd most meglátjuk, mit csinál ez a tolvaj. Krishna's famous as Choragraganya, or the greatest of all thieves. Krishna csórágraganyaként híres, vagyis a tolvajok legkiválóbb. An ordinary thief takes your money. Egy átlag tolvaj elveszi a pénzedet. Maybe he takes your car, maybe he even takes your wife. Lehet a kocsidat, vagy esetleg a feleségedet is. But this thief steals the sins of his devotees. De ez a tolvaj ellopja a baktái bűneit. And he steals the hearts of his devotees. És ellopja a baktái So szívét. Krishna, understanding, this gopi, she wants a little competition now. Krishna, amikor megértette, hogy hát ez a gópi, ez valami versenyt akar. Krishna very carefully snuck into the house when the gopi wasn't looking. Krishna óvatosan beosont a házba, amikor a gópi nem nézett oda. And he saw, new arrangement, with the bells. És látta, hogy érdekes új elrendezés van a kis harangokkal. Now in Braj, it said that everything has consciousness. De Brajában mindennek van tudata. In fact, this is the commentary of Hari Suri, this commentary on the Bhagavatam. He says that the reason why the milk started boiling over on the stove while Mother Yashoda was breastfeeding Krishna. Hari Suri például leírja, hogy az az oka annak, hogy a tej kifutott, amikor Yashoda mama szoptatta Krishnát, Was that the milk had consciousness. Az volt az oka ennek, hogy a tejnek is And volt seeing tudata. that Krishna was drinking from Mother Yashoda's breast, the milk in the pot, thought, this is too much competition. I can't compete with that. Az edényben levő tej azt gondolta, amikor látta, hogy Krishna az anyukájától iszik tejet, hogy ez túl nagy nem vagyok versenyképes. Tehát, And so the milk decided, better I commit suicide, and it started boiling over to jump out of the pot into the fire. jobb, hogyha öngyilkos leszek, és elkezdett kiugrani az edényből, hogy kifusson a tűzre. Because in Braj, everything has consciousness. Mert Brajában mindennek van So tudata. Krishna, he spoke to the bells. Így aztán Krishna elkezdett a csengőkkel társalogni. He said, brother bells, please be quiet. Kedves csengők, kérlek, legyetek csendben. And then Krishna lowered the butter down. Krishna levette a vajat. None of the bells made a sound. Egyetlen csengő sem szólalt meg. And then Krishna began to eat the butter. És aztán enni kezdett. As soon as Krishna began to eat the butter, though, all the bells started ringing very loud. De amint Krishna elkezdte enni a vajat, az összes csengő nagyon hangosan megszólalt. That gopi came running. A gópi odaszaladt. So now we've got you. Most elkaptalak. And Krishna looked at the bells. He said, brother bells, why did you what's the word? Why did you ring? You betrayed me? Kedves csengők, miért árultatok el, köszi? And the bells said, please, brother Krishna, don't be upset. Kedves Krishna testvérünk, kérlek, ne haragudj ránk. Everyone knows that when Govinda takes bhog, when he eats, you ring the bell. Mindenki tudja, hogy amikor Govinda eszik, akkor kell csengetni. In general. Általában. But in Braj, the gopis are not ringing the bell. De Brajában a gópik nem csengetnek. They're not doing all these mantras and mudras and things over the boga.
Nem csinálják a mantrákat, mudrákat a bóga felett. Idam naivedyam, an offering boga to Krishna. Nem így ajánlanak bógát Krishnának. There's no bell. Nincs csengő, Rather, they're just calling out while they're churning butter. hanem csak hívják őt, amíg alatt köpülik a vajat. Govinda Damodara Madhaveti, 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 Govinda Damodara Madhaveti. Govinda Damodara Madhaveti. No bell. They're just singing and singing. And Krishna comes. A gópik csak énekelnek, énekelnek, és Krishna jön. So Mother Yashoda, she was singing and churning the butter. Szóval Yashoda mama énekelt, és köpülte a vajat. And Krishna heard the sound and he woke up. És Krishna meghallotta ezt a hangot, és He felébredt, started calling out, Ma, Ma. és kezdte hívni az anyukáját. And then he heard the sound of Yashoda Rani churning the butter. És aztán hallotta ennek a köpülésnek a hangját. And little baby Gopal tottered over to his mother and grabbed a hold of her sari. Kis Gopál baba oda totyogott az anyukájához, és megragadta a száriát. And at that time, he grabbed hold of that churning rod and stopped her from churning the butter. És megragadta a köpülő rudat, és megakadályozta, hogy Yashoda mama folytassa a köpülést. And the poet Harisuri describes. A költő Harisuri leírja. Kritva hina gunabritam matimaya mantam buddhiyat krite yatned upanishad sudabdyam amala matnanti soham yadi bhaktya yadvasatam gato mritamayas tenatta mityashama kayo naiva tusagahatta vaditi prayo nasedat prabhu. He describes, why did Krishna grab a hold of the churning rod? Leírja, hogy miért ragadta meg Krishna a köpülő rudat. He thought that persons who are Matimayam Matam Buddha, who are advanced in transcendental knowledge, Azok, akik fejlettek a transzcendentális tudásban, they become free from the modes of material nature. ők megszabadulnak a természet kötőerőitől. And yet Upanishad Sudabdhamamala, they churn the ocean of impersonal knowledge. És a személytelen tudás óceánját köpülik. They use the churning rod of their minds to do that. Az elméjük köpülő rúdját használják erre. So why do they do that? Miért csinálják ezt? So that by churning this impersonal knowledge with the churning rod of their minds, Azért, hogy azáltal, hogy köpülik a személytelen tudást az elméjük köpülő rúdjával, they can get the butter-like realization of my personal form. azáltal megkaphassák a vajszerű megvalósítást, az én személyes formámat. Krishna said, I want to show that this mental speculation, this churning process of mental speculation is just a waste of time. De szeretném megmutatni, hogy ez az elmebeli spekuláció, ez a köpülés, ez egy teljes időpazarlás. And that God will personally come to them if they just stop the speculation.
és hogy Isten személyesen el fog jönni hozzájuk, hogyha abba hagyják ezt a spekulációt. And so Krishna grabbed that stick for that reason. És ezért ragadta meg Krishna ezt a köpülő rudat. Mother Yashoda's breast is something very, very special. Yashoda mama keblei nagyon különlegesek. It's a kind of intoxicant for Krishna. Ez kábítószer Krishna számára. How many of you have heard the story about how Krishna kidnapped Rukmini? Hányan hallottátok azt a történetet, amikor Krishna elrabolja Rukminit? It's a very gallant story of fighting and romance. Nagyon ilyen gáláns, romantikus történet. Rukmini was about to be married to Shishupal. Rukmini úgy volt, hogy mindjárt hozzámegy Sisupálhoz. And Krishna came in and picked her up and put her on his chariot. Krishna oda lovagolt és megragadta őt, feltette őt a szekerére. And the Bhagavatam said there were hundreds of thousands of very powerful warrior kings there. És a Bhagavatam azt mondja, hogy sok százezer nagy hős, nagy harcos volt ott. And they all became very angry, so they came to fight with Krishna. És mindannyian nagyon dühösek voltak, és ezért mindannyian jöttek, hogy harcoljanak Krishnával. So Krishna got ready to fight. Krishna kezdett készülni a harcra. So who drove the chariot then? Ki vezette a szekeret? Srila Prabhupada explained in one lecture, he said Rukmini did. Prabhupád az egyik leckéjében elmagyarázza, hogy Rukmini volt She's a az. Kshatriya lady. She's Ő egy tough. satria hölgy. So Krishna's there in the midst of these hundreds of thousands of the most powerful warrior kings in the world, all with upraised weapons ready to attack him. Szóval ott van Krishna, sok százezer harcossal körbevéve, akik mind már emelik fel a fegyverüket, hogy harcoljanak vele. Krishna very bravely picked up his conch shell to put it to his lips to blow very loudly to begin the fight. És Krishna nagyon bátran felemelte a kagylókürtjét, hogy most majd megfújja azzal, hogy elkezdje így a harcot ezzel. But when he put that conch shell to his mouth, something happened. De amikor ezt a kagylókürtöt az ajkához illesztette, valami történt. Rupa Goswami explains in his Lalita Madhav. Rupa Goswami a Lalita Mádhavájában elmagyarázza. Nanda kimakaro brahman shreya eva mahodayam yashoda cha mahabhaga papo yashyastanam hari. When he took that conch shell and put it to his mouth, Krishna suddenly was reminded of Mother Yashoda's breast. Amikor a kagylókürtöt odaemelte a szájához, hogy megfújja, akkor Krishnának eszébe jutott Yashoda mama keble. In spite of the life-threatening danger that was going on at that moment with the hundreds and thousands of powerful warrior kings, Annak ellenére, hogy életveszélyben volt, sok százezer harcossal körülvéve. putting that conch shell to his mouth, Krishna remembered taking the breast of Mother Yashoda. Krishna, amikor a kagylókürtöt a szájához illesztette, akkor Yashoda mama kebleire emlékezett, ahogy szoptatta őt. And he became stunned in ecstasy. És ettől extázisban került, és megdelmett. So powerful is the breast of Mother Yashoda. Ilyen nagy ereje van Yashoda mama keblének. Kara yuga lena grihitam nidaya vadambuja daman kambum brajragni stanapana smarana stimito harir jayati. And therefore Rupa Goswami says, all glories to Krishna. Ezért Rupa Goswami azt mondja, minden dicsőséget Krishnának, who taking that conch shell, remembering the breast of Mother Yashoda, became stunned in ecstasy. aki amikor megragadta ezt a kagylókürtöt, emlékezve Yashoda mama kebleire, extázisba került. So this is proof positive, Ez szolid bizonyíték, not to offend anyone, nem akarok senkit megsérteni, that Krishna is not a brahmachari. de ez szolid bizonyíték arra, hogy Krishna nem brahmacsári, Brahmacharis don't drink from their mother's breast like that. mert a brahmacsárik nem szopnak az édesanyjuk kebléből így, He's a mamachari. hanem mamacsári volt. He's very, very attached to his mother. Nagyon ragaszkodott az So this anyukájához. story was going on. I mentioned from Jiva Goswami and Gopal Champu. Ez a történet Jiva Goswami a Gopal Champuban említi. Two brothers were telling a story, Snigdhakanta and Madhukanta.
említi, hogy két testvér mondta el ezt a történetet, Snigdakanta és And up Madhukanta. to this point, Snigdakanta had been telling the story, and he spoke about how Mother Yashoda, seeing that the milk was boiling over on the stove, she put Krishna down from her breast and went to rescue the milk. A Snigdakanta mondta a történetet, és azt magyarázta, hogy Yashoda mama szoptatta Krishnát, és amikor látta, hogy fut ki a tej, akkor letette Krishnát az öléből. When Snigdakanta said that, his brother Madhukanta interrupted him. Amikor Snigdakanta ezt mondta, akkor a testvére Madhukanta félbeszakította. He said, "Hey, brother, what are you saying? That's nonsense. Testvérem, mit mondasz? You're telling a nice story, now you're telling this thing, it doesn't make any sense." Szépen mondtad a történetet, de most ezt mondod, ennek meg semmi értelme. Mother Yashoda loves her boy like anything. Yashoda mama nagyon-nagyon szereti az ő kisfiát. He's so hungry. És az a kisfiú éhes. And she's giving him her breast. Szoptatja őt. And you're trying to tell us that now she puts him down to go to stop the milk from boiling over? És most azt próbálod beadni nekünk, hogy letette Gopált csak azért, hogy a kifutó tejet lezárja? No, this doesn't make any sense. Nem, ennek nincs értelme. And Snigdakanta then, he began to explain És Snigdakanta akkor kezdte elmagyarázni, that Mother Yashoda is a very, very deep devotee. hogy Yashoda mama nagyon mély bakta. She's so deep, she's not just thinking of her service to Krishna, Olyan mély, hogy nem csak az ő saját szolgálatára gondol but Krishnának, she thinks of the service of others. hanem gondol mások szolgálatára is. Mother Yashoda had personally gotten that milk from a cow with her own hands for the best cow. Yashoda mama személyesen maga fejte a legjobb tehenet ahhoz, hogy ezt a tejet, ami éppen futott ki, ezt a tejet megkapja. She began heating it over the fire. Kezdte a tűzön hevíteni, And that milk was a service of the cow. és ez a tej, ez a tehénnek a szolgálata volt. And the milk itself wanted to render service. És maga a tej is szeretett volna szolgálatot ajánlani. And for Mother Yashoda, that's more important even than her own personal service to Krishna. És Yashoda mama számára ez még a saját személyes Krishnának végzett szolgálatánál is fontosabb Because volt. she knows that he's Bhavagrahi Janardhan. He appreciates the love of his devotees. He'll appreciate the love of that cow, the love of that milk. Mert Yashoda mama tudja, hogy Krishna Bhavagrahi Janardhana, és hogy ő mennyire értékeli ennek a tehénnek és ennek a tejnek a szolgálatát, a hangulatát. It was for that reason that she went and rescued the milk. Ez volt az oka annak, hogy ment és meg akarta menteni a tejet, Before it committed suicide. mielőtt a tej öngyilkos lehetett volna. Mother Yashoda was gone just for a moment. Yashoda mama csak egy pillanatra ment el, And the milk was still pouring out of her breast. és a tej még mindig jött a kebleiből. It was making her blouse wet and making the ground slippery. Annyira jött a tej, hogy nedves lett, tehát teljes lett a csólia, és a föld is csúszós lett. But Krishna became very angry. De Krishna nagyon dübegorult, And his lips started trembling. He burst into tears. az ajkai remegni kezdtek, sírva fakadt. And then he took a stone and he broke the pot. Fogott egy követ, és összetörte az edényt. But he saw there was no butter in there. De látta, hogy nincs benne vaj. So then Krishna saw, oh, in the next room, hanging from the ceiling, there's some butter. De Krishna látta a másik szobában, ott van vaj, ott lóg a mennyezetről. So little Krishna, he went in the room, he pushed the doorstop out of the way so the door closed. Krishna átment a másik szobába, és kinyomta a helyéről azt a dolgot, ami állítja az ajtót. Mi az? Ajtótámasztó. Igen, ami kitámasztotta az ajtót, hogy az ajtó becsukódjon mögötte. He took a mortar and some things were in the room and he climbed on top of them so that he could reach up to the butter. Fogta a mozsarat, és felmászott rá, hogy elérje a vajat.
Meanwhile, Mother Yashoda, as soon as the milk cooled down a little bit, Yashoda mama időközben, amint a tej egy kicsit lehűlt, she took it off the stove, levette a tűzhelyről, and she went back to find her son. és visszament a kisfiához. And she saw that he was gone. És látta, hogy nincs And ott. she saw that the pot had been broken and there was yogurt on the floor. És látta, hogy az edény össze volt törve, és And joghurt seeing volt the a naughty behavior of her Gopal, padlón. És látva, hogy a kis kopája Mother Yashoda laughed in a feeling of mixed anger and amusement. Nóti. Csintalan. Hogy milyen csintalanul viselkedett a gopálja. Yashoda mama hát így szórakozott is rajta, de azért dühös is volt rá. At that time, there was an Akashvani, a voice from the sky. Ekkor egy akásváni szólt az égből. And that voice said, feeling very hungry and thirsty, your little bumblebee made a hole in the bud of a lotus flower. És a hang azt mondta, hogy mivel nagyon éhes és szomjas volt, a te kis méhecskéd egy lótuszvirágba költözött. But he found that lotus flower had no nectar in it. De látta, hogy ennek a lótuszvirágnak nincs nektárja. It was only water coming out. Csak víz jött belőle. So being disappointed, he went to find another lotus flower. És csalódottan elment egy másik lótuszvirághoz. And there he found a big supply of honey. És ott egy nagy adag mézet talált. In other words, the voice is indicating that he didn't find any butter here, so he went to the next room, and there he'll find some. Más szóval a hang elmagyarázta, hogy itt nem talált vajat, ezért átment a másik szobába vajért. And the voice addressed Mother Yashoda. És a hang Mother Yashoda mamához szólt. Oh, Queen of Vrindavan, you've displayed your intelligence. Ó, Vrindában királynője, kimutattad az intelligenciádat. By leaving your baby and going and cool down the milk. Azzal, hogy otthagytad a kisbabádat, és lehűtötted a tejet. We're very impressed. Ez nagy benyomást tett ránk. But now, if you can calm down, your angry child will be even more impressed. De ha most meg tudod nyugtatni a dühös kisbabádat, akkor az még jobban, még mélyebb benyomást tesz majd ránk. So then Mother Yashoda began to follow Gopal's footprints, which were in butter on the ground. Akkor Yashoda mama Gopálnak a vajas kis lábnyomait kezdte követni. And she came to the door, which was now closed, and she forced it open. Odaért az ajtóhoz, ami most már csukva volt, és kifeszítette. And Mother Yashoda saw Krishna there. És látta ott Krishnát. And Krishna's looking back and forth, very nervous. És Krishna nagyon idegesen oda-vissza nézeget. And he's feeding butter to the monkeys, and there's so many monkeys around him. Egy csomó kismajom veszi körül, és eteti őket vajjal. Why does Krishna feed the monkeys in Vrindavan? Miért eteti Krishna vajjal a majmokat Vrindavanában? My Guru Maharaj once explained. A Guru Maharajom egyszer elmagyarázta. That Krishna told his mother, "Mother, these are not ordinary monkeys. Krishna elmagyarázta Yashoda mamának, hogy anya, ezek nem közönséges majmok. Previously, these are the associates of Lord Ramachandra. Ők korábban az Úr Rámachandra társai voltak. And they were going through the forest and they had nothing good to eat. Mentek az erdőben, és semmiük nem volt, nem tudtak mit enni. Now they've taken birth in Vrindavan. Most Vrindavanában születtek. So mother, I want to give them some muck and some butter. És így szeretnék vajat adni nekik. So Krishna was feeding all the monkeys Krishna ott etette az összes majmot. and looking around in case Mother Yashoda comes. És nézegetett, hát ha jön Yashoda mama. Now it's said that an ordinary person has only two eyes. Azt mondják, hogy egy közönséges embernek 2 szeme van. But a thief has 100 eyes. De a tolvajnak 100. So Krishna was like that. He's looking about. Krishna is ilyen volt, mindenhova figyelt. But Krishna didn't see Yashoda.
de nem látta Jasodát. Mother Yashoda had picked up a stick. Jasoda mama felvette egy botot, And the monkeys saw Yashoda. és a majmok viszont látták And őt. immediately those monkeys, they went running away. Majmok azonnal elszaladtak. And then Mother Yashoda, she went running up to and Krishna saw, he also went running. És Jasoda mama szaladt Krishna felé, és így Krishna is szaladni kezdett. And Mother Yashoda started chastising him, calling him. Jasoda mama elkezdte szidalmazni. She said, King of thieves, where are you going? Ó, tolvajok királya, hova szaladsz? Stop now, stop. Azonnal állj meg. And Krishna, he started to cry and a little smile came on his face. Krishnának egy ilyen kicsi mosolya volt, és sírni kezdett. And Mother Yashoda was running after him. It looked like two clouds, a big cloud chasing after a small cloud. És Jasoda mama, ahogy szaladt Krishna után, úgy néztek ki, mint két felhő, mintha a nagy felhő kelgetné a And kicsit. Krishna thought, I'm really in trouble now. És Krishna gondolta, hogy hát most aztán jó nagy bajban vagyok. Now, Krishna's very clever. De Krishna nagyon okos. The mother has a stick, she might beat me, Anyunak ott van a botja, lehet, hogy megver, but she'll never beat me in public. de nyilvános helyen nem fog megverni. So Krishna saw, just a little distance, the main gate going to the outside. Krishna látta, hogy nem messze ott van a főkapu, a bejárat, és arra felé kezdett menni. Krishna thought, if I can make it over there, she'll never hit me in front of everybody. Hogyha odáig sikerül eljutnom, akkor ott nem fog már megütni. And Mother Mindenki Yashoda was előtt. chasing Krishna, Jasoda mama ott üldözte Krishnát, and she was thinking, ő meg azt gondolta, today everybody's gone, there's nobody out on the street, so I can get my Gopal. ma senki nincs itt, nem lesz senki az utcán, úgyhogy mindenképpen meg tudom verni. And then at that time, Krishna looked behind him to see how far Mother Yashoda was. Krishna hátra nézett, hogy megnézze, hogy milyen messze van Jasoda mama, And Mother Yashoda grabbed him. és akkor elkapták. She said, Krishna, you've given me so much trouble. Krishna, annyi gondot okozol nekem. If you want to steal, you should see the stick in my hand. Ha lopni akarsz, akkor nézd meg ezt a botot a kezemben. And Krishna began to rub his eyes and cry. És Krishna kezdte dörzsölgetni a szemeit és sírni. He said, Mother, don't hit me. Anyu, ne üss meg! And then Mother Yashoda, she said, but you're a thief, a chore. De tolvaj vagy, You're the king of thieves. a tolvajok királya. And Krishna said, no, Mother. A thief took birth in your family, not in my father's family. Nem, anya, a tolvaj a te családodban született, nem az én apukám családjában. I'm not a thief. Én nem vagyok Mother Yashoda tolvaj. said, then who stole the pot of yogurt? Nem vagy tolvaj, akkor kilopta el a joghurtot? Krishna said, God. Isten, He was punishing you? megbüntetett téged. And Mother Yashoda said, then who fed the monkeys? És kiedette a majmokat. The person who created them. Az a személy, aki teremtette őket. Mother Yashoda said, no, no, no. You like this butter. Jasoda mama mondta, hogy nem. Te vagy az, aki ennyire Just szereti a admit that you vajat. stole. Csak vald be, hogy elloptad. And Krishna started crying. He said, Ma, look, when you came running, your ankle bells hit the pot and broke the pot. Anyu, amikor beszaladtál, akkor a bokacsengőid megütötték az agyagedényt, és attól tört el. God inspired the monkeys to come in the house and steal. És Isten arra inspirálta a majmokat, hogy jöjjenek be és lopjanak akkor. And when they started eating the butter, I also took some butter too. És amikor ők enni kezdtek, akkor persze én is kezdtem egy kicsit enni azért. And then I saw that stick in your hand. És aztán láttam azt a botot a kezedben. And I'm so innocent. The stick scared me. És olyan ártatlan vagyok, hogy hát megijedtem a bottól. So I started running. Ezért szaladni kezdtem. And you came after me, chasing me with the stick. És te pedig jöttél utánam, és üldöztél ezzel a bottal. Mother Yashoda said, Krishna, you are so good at arguing. Krishna, te olyan jó vagy abban, hogy vitatkozz.
You become just like the monkeys? Olyan lettél, mint a kis majmok. Then Krishna said, maybe I'll go live with the monkeys then? Akkor lehet, hogy megyek és majd a majmokkal lakom. Mother Yashoda thought, he might just do it. Yashoda gondolta, hogy hát lehet, hogy tényleg megcsinálja. So, Mother Yashoda, she thought this stick is frightening him. Yashoda megértette, hogy ez a bot, ez megijeszti nagyon Krishnát. So she put that stick down. Letette a botot. And then she started to take some rope. Said, I'm going to tie you up. És ehelyett egy kötelet ragadott meg, hogy most inkább meg Now foglak why, kötözni. there's so many things she could have tied him to. Annyi mindenhez kötözhette volna Krishnát. Why did she tie him to that grinding mortar? De miért a mozsárhoz kötötte? The poet Hari Suri explains Hari Suri a költő elmagyarázza, that Mother Yashoda was thinking, Krishna, you're a great thief. hogy azt gondolta Yashoda mama, hogy Krishna, te egy nagy tolvaj vagy, And you have an accomplice in your stealing, és a helper, assistant. nem, van egy nagyon jó szín. Na mindegy, jó, van egy segítséged. That grinding mortar, which Krishna climbed on top of, that was helping him. A mozsár volt a segítséged. Because everything in Braj has consciousness. Everything in Braj has consciousness. Mindennek van tudata a Brajában. So I'm going to tie up both the thieves at the same time. Mind a tolvajt, mind a cinkosát meg fogom kötözni ugyanakkor. And this is why Mother Yashoda chose to tie Krishna up to that grinding mortar. Ezért volt az, hogy éppen a mozsárhoz kötözte Yashoda mama Krishnát. And when she began to tie Krishna up, Krishna began to cry. Amikor megkötözte Krishnát, akkor Krishna sírva fakadt. Mother Rohini, where are you? Rohini mama, hol vagy? Balaram, you see what she's doing to me. Balaram, nézd meg, mit csinál Come, velem. come quickly. Gyertek gyorsan. But Rohini and Balaram weren't there that day. De Rohini és Balaram nem voltak ott aznap. But the ladies who previously had been complaining about Krishna, De a hölgyek, akik korábban panaszkodtak they heard Krishnára, Krishna's shouts. ők, And they came there. ők hallották Krishna kiáltozását, és ők viszont odajöttek. And they came, oh, Yashoda, you're a very good boy, Gopal, huh? Ó, Yashoda, itt van a jó kisfiad. Did he do something in your house now? Most már a te házadban is csintalankodott? Mother Yashoda just ignored them. She was so absorbed in tying up Krishna. Yashoda mama annyira bele volt merülve abba, hogy kötözze meg Krishnát, hogy nem figyelt She rájuk. took a long silk ribbon from her hair Hosszú sajámkötelet kivett a hajából, and she went to tie up Gopal. és ment, hogy megkötözze Gopált. But she found that it was 2 fingers too short. De azt találta, hogy 2 ujjnyival rövidebb volt, mint kellett Dui volna. angul. Dui angul. So she took another ribbon from her hair and tied it to the first one. Kivett egy másik zsinót is a hajából. But the same problem was there. Oda kötözte az elsőhöz, de még mindig ugyanannyival volt rövidebb. And finally the ladies who were there, they were watching all this. They began to give their ribbons. És végül a hölgyek, akik ott voltak és figyelték őt, ők is kezdtek adni neki kötelet. Every string in Vrindavan had been used and still it was 2 fingers too short. Végül Vrindában összes kötele már ott volt, össze volt kötözve, és még mindig 2 ujjal rövidebb volt, And I mint kéne. won't go into this so much today. Most ebben nem megyek annyira But bele. Vishwanath Chakravarti Thakur gives a very beautiful explanation of Dwi Angul, these 2 fingers. De Vishwanath Chakravarti Thakur nagyon szépen, gyönyörűen elmagyarázza ezt a dviangult, ezt a két ujjnyi. He explains hiányt. that 2 things are required to tie up Krishna, to bind the Lord. Azt magyarázza, hogy 2 dolog van, ami szükséges ahhoz, hogy Krishnát, az Urat megkötözhessük. One is bhakta parishram, or the endeavor of the devotee. Az egyik a bhakta parishrama, a baktának az erőfeszítése. And the other is the Bhagavan Kripa, or the mercy of the Lord. A másik a Bhagavan Kripa, az Úr kegye. Both things are required. Mind a kettőre szükség The van. devotees have to make some endeavor.
A baktáknak kell törekednie. So the ladies were astonished. They'd taken every ribbon they had, it was probably a few miles long, and still it wasn't enough to tie Krishna to the grinding mortar. A gópik nagyon meg voltak hökkenve, hogy már az összes szalagot odaadták a hajukból, már kilométernyi hosszú volt, és még mindig nem volt elég ahhoz, hogy Krishna kicsi derekát They started megkösse. going door to door and collecting all the string and rope and ribbons that were in Vrindavan. Mentek ajtóról ajtóra, házról házra, és gyűjtötték be az összes kötelet, szalagot Vrindában But it was always házaiból. 2 fingers too short. És még mindig 2 ujjnyival rövidebb volt, mint kéne. Until Mother Yashoda borrowed a ribbon from one of the gopis. Borrowed a ribbon from one of the gopis. Amíg Yashoda mama nem kért kölcsön ő maga egy szalagot egy gópitól. She was the daughter of Maharaj Vrishabhanu. És ez a gópi Vrishabhanu Maharaj lánya. And when she took that string from Srímati Rádháráni, it was that string then that bound Krishna up. És amikor ezt a szalagot hozzáadta, Srímati Rádháránitól kapott kötelet, akkor már meg tudta kötözni Krishna derekát. So we remember Srímati Rádháráni during the month of Kártika. És így emlékezünk Srímati Rádháránira Kártik hónapjában. And Krishna then was tied up to that grinding mortar. És Krishnát akkor oda kötözték ehhez a mozsárhoz. And the boys, his friends, came there. És jöttek a fiúk, a barátai. And they started whispering, "Hey, Krishna, crawl down, come this way." Krishna, gyere erre! And Krishna, he was crying, rubbing his eyes. Krishna dörzsölte a szemeit, sírt. Rudanta Mohur, rubbing his eyes again and again with his 2 lotus-like hands. 2 lótusz kezével újra és újra dörzsölte a szemeit. And looking at Mother Yashoda, and then he would look back at the boys and he would laugh a little. Nézte Yashoda mamát, utána ránézett a fiúkra és kicsit nevetett. And he brought that grinding mortar between these 2 twin Arjuna trees. És aztán ugye megakadtak a mozsára az Iker Arjuna fák között. Those 2 trees were said to be as strong as mountains. Azt mondják, hogy ez a 2 fa olyan erős volt, mint a hegy. And Krishna wedged that grinding mortar between the 2 trees and broke them down. De Krishna valahogy a mozsarat így beakasztotta közéjük, és kidöntötte őket ezzel. And a terrible, terrible sound resounded throughout Braj at that time. És hatalmas recsegő hang volt Vrajában ekkor. Everyone became very, very frightened. Mindenki nagyon megijedt. Later on, Krishna was asked an interesting question. Később Krishnától egy érdekes kérdést tettek fel when he broke Krishnának. those 2 trees, the 2 sons of Kuvera, Nala Kuvera and Manigriva came out of the trees. Tudjuk, hogy Nala Kuvera és Manigriva Kuverának a 2 fia jött ki a fából. And a question was later asked Krishna, why didn't they untie your ropes? És később kérdezték Krishnától, hogy miért nem kötözték ki Krishnát, miért nem engedték el You Krishnát. freed them from the form of trees. At least they could do was untie the rope. Megszabadítottad őket a fa életformákból. A legkevesebb, amit tehettek volna, az az, hogy kikötöznek. And Rupa Goswami explains Krishna's answer in Lalita Madhav. És Rupa Goswami elmagyarázza a Lalita Mádhavában Krishna válaszát erre. Vatsalya mandala mayena mamoru damna yakopi banda garimanira mahi matra tanmuktaye parama banda vimokshanopi naham kshame saki parashitu kakatatra. Krishna explained those were not ordinary ropes. Krishna elmagyarázta, hogy ezek nem közönséges kötelek voltak. Those are the ropes of very powerful love. Ezek a nagyon nagy szeretet kötelékei voltak. Although I'm Mukunda, I can free everyone from the bondage of material life. Bár én Mukunda vagyok, mindenkit meg tudok szabadítani az anyagi élet kötelékeitől. I have no strength to untie those ropes. Nincs erőm arra, hogy a szeretet kötelékét kikössem. And what to speak of someone else.
nem is beszélve valaki másról. When the Én terrible magam sem tudom sound kikötni. of those two huge trees falling down resounded throughout Vrindavan, Nanda Maharaj came running there. Amikor ez a hatalmas recsegő hang volt Vrindavanában, hogy a két fa leesett, akkor Nanda Maharaj odaszaladt, And he found Krishna tied up to a grinding mortar. és megtalálta Krishnát, aki oda volt kötözve egy mozsárhoz. Nanda Maharaj said, Krishna, who did this? Krishna, ki tettelt veled? Krishna said, it was Mata. Mata. And Nanda Maharaj untied those ropes. És Nanda Maharaj volt az, aki kikötözte ezeket a köteleket. At that time, Mother Yashoda began to cry and cry. Yashoda mama akkor sírva fakadt. She thought, what did I do? I put my Gopal in such danger. Mit csináltam? Ilyen veszélyes helyzetbe tettem az én kis gopálomat. So Nanda Maharaj took Krishna home. Nanda Maharaj hazavitte Krishnát. And Nanda Maharaj, he said, Krishna, don't you want to go to your mother? Krishna, nem akarsz oda menni anyuhoz? And Krishna said, no. Nem. She tied me up with a rope. Megkötözött. She threatened me with a stick. Bottal fenyegetett. I don't want to see her anymore. Már látni sem akarom. And Nanda Maharaj, he said, then Krishna, what are you going to eat? Krishna, akkor mit fogsz enni? Krishna's a mamachari. Meg Krishna mamacsári. Krishna said, I'll go with you. When you milk the black cow, I'll take the milk from the black cow. Majd megyek veled, amikor megfejed a fekete tehenet, és majd a fekete tehénnek a tejét fogom inni. But whose lap will you sit on? De kinek fogsz az ölében I'll sit ülni? on your lap. A te öletben ülök majd. Who will you play with then? Kivel fogsz játszani? I'll play with Balaram. Balarámával. I don't need mother anymore. Nincs már szükségem anyura. Nanda Maharaj, seeing the sulkiness of his little boy, Látva a kisfia dúcásságát, Nanda Maharaj, then he said, Krishna, you just tell me. He raised his hand like he would hit Mother Yashoda. mondta a kisfiának, hogy Krishna, hogyha akarod, akkor én, és így felemelt az öklét, hogy meg fogom verni He didn't Yashoda say mamát. anything. He just raised his Nem hand. is mondott semmit, csak As soon felemelt as az Krishna öklét. saw that, És amint látta ezt Krishna, Krishna started crying, no, no, azonnal sírva fakadt Krishna. Mama! And Krishna went running to his mother, Nem, anyu! És odaszaladt hozzá. leaped into the arms of Mother Yashoda, and she was crying and holding her little Gopal. Beleugrott Yashoda mama karjaiba, és ő megtartotta az ő síró gopáját. So in this month of Kartik, we celebrate this. In this month of Kartik, we celebrate this. Ebben a Kartik hónapban ezt ünnepeljük. How Krishna, the Supreme Personality of Godhead, has become tied up with the rope of love. Hogy Krishna, az Istenség legfelsőbb személyisége, hogyan van megkötözve a szeretet Sanatana kötelékeivel. Goswami has described in his commentary on Brihad Bhagavatamrita. Sanatana Goswami a Brihad Bhagavatamritában az egyik magyarázatában ezt írja. Krishna Shavana Pasat Tvam Niryato Dhyana Rajabihi Grayas Tabhyascha Niryato Nama Kirtana Shrinkalai. Tvad Bhakti Lalitana Adya Namoya Jatu Mokshase Brito Dritto Sigadham Tvam Pitta Koshaya Vasasi. He says, my dear Krishna, you who are always wearing this pitambara, this golden-colored dhoti. Kedves Krishnám, te, aki mindig aranysárga dótit viselsz, Krishna Shavana Pasat Tvam Niryato Dhyana Rajabihi. Now I've tied you up with the ropes of hearing about your pastimes. most megkötöztelek azzal a kötelékkel, ami a kefteléseidről való hallás. With the cords of meditating on your beauty. Azzal, hogy meditálok a szépségedem. And the chains of chanting your holy names. És azokkal a láncokkal, He says, amik now a I've szent captured neved you éneklésének a and will láncai. never escape. Elkaptalak, és sohasem fogsz kiszabadulni. So we celebrate this during the month of Kartik.
Ezt ünnepeljük Kártika alatt. That that personality is Choragraganya, the greatest of thieves. Hogy az a személy, aki csórágaganya, a legnagyobb tolvaj, He becomes bound up by the love of his devotees. őt megkötözik a baktái szeretetei. And in this month of Kartik, we pray that Krishna may come, and like he steals the heart of the gopis, may he steal our hearts also. És imádkozunk ebben a hónapban, hogy ahogyan Krishna jön és ellopja a gópik szívét, úgy a mi szívünket is lopja And during el. this month, we offer a lamp to Gopal and Yashoda. És ebben a hónapban lámpást ajánlunk Gopálnak és Jasodának. And we pray to Krishna És imádkozunk Krishnához, that in the same way that this lamp illuminates the darkness, hogy úgy, ahogy ez a lámpás megvilágítja a sötétséget, may love for you illuminate the darkness of my heart. az irántad érzett szeretet bárcsak az én szívemet is megvilágítaná. May you appear in the heart of your devotees. Bárcsak megjelennél a baktáid szívében. This is Krishna in the month of Damodar. Ez Krishna ebben a Damodar hónapban, He's the greatest thief. a legnagyobb tolvaj. Srila Krishnadas Kaviraj Goswami has described that thief Srila Krishnadas Kaviraj Goswami így írja le ezt a tolvajt. in a beautiful poem. Egy nagyon szép költeményben. Gokulaya Gokulam Ninye Gokulam Gokulaya Haran Gokulam Gokulastrinam Gokulaya Gokuleshvaraha. The Lord of Gokul Gokul ura drove his cows, means Gokul, driving the cows. He's the Lord of Gokul, driving the cows Gokul. aki tereli a teheneket. As he entered Gokul, Ahogy belép Gokulba, stealing the senses, Gokul also means to steal the senses, ellopja az érzékeket, ezt is jelenti a Gokul. of the young girls of Gokul Gokul fiatal lányainak az érzékeit, and the eyes of the people of Gokul. és Gokul lakóinak a szemeit ellopja. So devotees, we have a big party during this month of Kartik. A baktáknak nagy bulia van We're Kártika starting alatt. out this day with Sri Sri Dolnitai Vijay Gauranga dress in a very wonderful full moon dress. Azzal kezdődik ez a hónap, hogy Sisi Dajani Vijay Gauranga gyönyörű, szép, teliholdas ruhában van. And on this day we begin singing the Damodar Ashtakam prayers. És ma kezdjük énekelni a Damodarástakam imákat. And we offer a lamp to Krishna and Mother Yashoda. És lámpást ajánlunk Krishnának és Jasoda mamának. And by doing these things, we beg the Lord for devotion. És azzal, hogy ezeket csináljuk, könyörgünk az Úrnak odaadásért. This is Urja Mas, or the month of Urja, the month of power. Ez Urja Mász, a hatalom, az erő hónapja. Because it's also the month of Radharani. És ez Rádháráni hónapja And it is. was only Radharani who has the Shakti to tie Krishna up. Csak Rádháráninak volt ez a saktia, hogy megkötözze And Krishnát. this month is so special that even the most fallen person can get special mercy. És ez a hónap annyira különleges, hogy még a legelesettebb személy is különleges kegyet kaphat. And therefore the goddess of this month is Srímati Rádháráni. Ezért ennek a hónapnak az istennője Srímati Rádháráni, And we offer a special prayer to her. és különleges imát ajánlunk neki. Pasanchahamaho nityam paraparada dharmakaha kshamashvamam hare Rádhá dehi me sadhu dharmakam. You can repeat after me. Pasanchaham Pásanyaham, aho nityam. aho nityam. He's saying, my dear Rádhá, I'm a Pashandi. Kedves Rádháránim, én Pásandi vagyok. What is a Pashandi? Mi a Pásandi? A Pashandi means an atheist. Ateistát jelent. But Pashandi also means someone who's pretending to be something they're not. De azt is jelenti egy olyan személyt, aki tetető. Pretending to be a devotee when they're not really. Úgy csinál, mintha bakta lenne, pedig nem az. Radharani perhaps says, well, how often are you a Pashandi? Do you just do it on once a week on Sunday, or how often? Rádháráni lehet, hogy kérdezi, milyen gyakran vagy Pásandi? Hetente egyszer vasárnaponként, amikor jössz? Pasanchaham aho nityam
I'm always like that? Mindig ilyen vagyok. So please repeat. Ismételjétek. Paraparadha Paraparada dharmakaha dharmakaha paraparadha dharmakaha. paraparada dharmakaha. And my nature is so bad. Olyan rossz a természetem. My dharma, my intrinsic nature is I'm just always offending everybody else. A magamba rejlő természetem az az, hogy mindig mindenkit megsértek. Kshamasva Kshamasva, kshamasvamam kshamasvamam, Hare Rádhá Hare Rádhá, kshamasvamam Hare Rádhá. kshamasvamam, Hare Rádhá. So my dear Rádhá, please be kind to me. Kedves Rádharáni, kérlek, legyél kegyes hozzám. Dehi me Dehi me, sadhu sadhu, dharmakaha. dharmakaha, Dehi me sadhu dharmakaha. dehi me, sadhu, dharmakaha. My dear Rádhá, please be kind to me, overlook my faults, and make me into a genuine devotee. Kedves Rádharáni, kérlek, legyél kegyes hozzám, ne vedd figyelembe a hibáimat, és tégy valódi baktává. Because Srímati Rádháráni is the strength of this month. Mert Srímati Rádháráni az ereje ennek a She's a hónapnak. goddess of this month. Ő az istennője ennek a She'll hónapnak. take whatever offerings we give to Krishna during this month and personally give them to her herself. Bármilyen kis ajánlást is teszünk Krishnának ebben a hónapban, azt ő elfogadja és személyesen felajánlja majd And by Krishnának. observing this month, Krishna becomes tied up És azzal, hogy követjük ennek a hónapnak a fogadalmait, Krishnát megköti with the love of Radharani Rádharáni szeretete. through the strings of our hearing and chanting. A mi hallásunk és éneklésünkön keresztül. So we'll go ahead and stop there. It's way later than I thought. Oh my gosh. Okay, thank you all very much. So I think we have Damodarashtakam now. Huh? Srila Prabhupada ki, Shishi Donitai Vijay Garanga ki, Shishi Radha Damodaraju ki, Shishi Radha Shamsundarju ki, Shishi Yashoda Damodar ki, Gaur Premanandi, Vanchakalpatarubhischa Kripa Sindhubhyeva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Anandakoti Vaishnav Brinda ki jai. Srila Prabhupada ki. So many good kirtans. Akkor most fog következni hamarosan a mécses ajánlás. Még a pudzsárik behozzák a mécseseket, meg egy pár kelléket ehhez a dologhoz. Addig mindenki fel tud egy kicsit frissülni, és akkor egy olyan 10 perc múlva várunk szeretettel mindenkit az idei első Damodárastakam éneklésen. Hare Krishna. So, in 10 minutes we will be ready with all the preparations for the singing of Damodarashtakam and offering these candles to Damodar. Jai.
Сначала будем вместе, да, Матаджи на этой стороне, Прабху на этой стороне. Ну, когда уже почти в конце, тогда уже начинаем. Ну, вы будете видеть. De van már, nem is kell igazából. Elfelejtettem, hogy a szét van. Hol legyek én, hol lesz a legjobb hely, hogyan jár? Valahol itt lesznek ezen én. Köszönöm szépen. Igen, nem szabad a potményt. Mert ez azért van benne, lehet az miért egy kicsit furáskodik, mert ugye van benne Phantom Power is. Hát lehet, hogy még ezt soha nem próbáltam, és kell komplexozni, vagy WD-4.
Ja, te mondod, jó? Oké. Ja, itt van ez a mikrofon is. Krishna. Lehet, hogy nem is kell a mikrofon, mert oda fogok tenni, és onnan beszélni. Mutatom is, hogy miért. Hare Krishna, kedves bakták, Hare Krishna, dear devotees. Who is here who doesn't speak Hungarian? Please, your hands. Okay. So then, no one else. Do you know how to offer the healing to Rádhá? Do you know? Yes, then here. Okay, then I'll just say in Hungarian. Kedves bakták, Hare Krishna, meg szeretettel köszöntök mindannyiatokat. Csak néhány szóba akkor itt praktikusan elmondanám, hogy mi fog történni, meg hogy szoktunk itt ajánlani lámpást az Úr Dámodarának, illetve egy Dámodarának. Legtöbben már tudjátok, de biztos, hogy vannak közöttetek újak, akik még nem voltak. Ki az, aki még nem volt ilyen eseményen, és nem volt még így ajánlani? 1, 2, 3, 4, 5, 6 akkor vagytok. Elég hangosan mondom, hogy látod is hallani. Akkor arra szeretnénk titeket kérni, ugye alapvetően ezt a lángot, ugye most egy hónapon keresztül fogjuk itt ajánlani az Úr Dámodarának, aki itt kék színű formájában, kis gyermek formájában. És akkor az első dolog, amikor ideértek, a bal oldali, ha szembeállunk, a bal oldali kis állvány lesz a Prabhuk részére, a férfiak részére, ez a jobb oldali pedig a Matajik a hölgyek részére. És egyszerre ketten is ajánlatok, hogyha gondoljátok, nem kell megvárni, nem csak egy ember ajánlat, hanem ketten is ajánlatok. De persze, aki éppen ajánl, az hagyjon egy pici helyet, hogy a másik is tudja gyűjteni a lángot, és lehet majd ajánlani akkor a lángot Dámodarának. Szóval amikor ideérünk, akkor most letisztítjuk a kezünket az asmannal, ezzel a kis vízzel, egy kis jobb kezünkbe, egy kicsit a bal kezünkbe, és akkor ezek is pálcika, ezt meggyújtjuk ugye itt a mécsesen. És akkor úgy szoktuk ajánlani, hogy először ajánlunk Dámodarárnak, a kis lótuszlába felé irányítjuk a lángot, és akkor oda ajánlunk 4 kör, 1, 2, 3, 4, aztán a köldökének fogunk 2, 1, 2, és aztán az arcának pedig 3, 1, 2, 3, és utána a testnek körül pedig 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tehát 4, 2, 3 és 7-et, aztán Jasoda is lehet 3-szor ajánlani a lángot, és aztán utána pedig Srila Prabhupád felé szoktunk fordulni, akinek szintén lehet 3-szor ajánlani ezt a lámpást, és aztán pedig szoktuk a baktáknak ajánlani. Mikor ez megtörtént, akkor pedig beszúrjuk a kis lángot ide, és aztán arra kérlek titeket, hogy a helyetekre visszasétáltok, ott tudjátok utána a hódolatokat ajánlani Dámodarárnak. De nagyon-nagyon sok volt a szám, tehát az a 4, 2, 3, 7, valaki esetleg nem tudta megjegyezni, akkor az odaadás úgyis a lényeg, ami fontos, hogy akkor először ajánljátok Dámodarárnak, utána Jasoda-mamának, Prabhupádnak és utána baktáknak. Jó? Köszönöm szépen a figyelmeteket, Sri Rádhá Damodár ki! Jai! Jai! Ki! Srila Prabhupád ki! Jai! Jai! Namamishvaram Satchidananda Rupam Lasat Kundalam Gokule Bhajamana
Udantam muhurnetra yugmarijantam Karamboja yugmena satankanetra Patri Rekha Sita Gevam Damodaram Bhakti Vatvam Yigrik Svalila Pirananda Kunde Svagoshami Bhajantam Yapayantam Tadiyeshitagesho Bhakti Jitatram Puna prema tastam sata vrittiyande Varam veva mokshana moksham vadimva Nachayam grineyam vari sadapiya Vidam deva purnatha gopala bala Sada me manasya virastam kimanya Idam te mukham bojam ayantanilai Vritam mandalasnitharam takshagopya Moshombitam bimbarata karame Manasya virastam alam lakshanabhai Namo Deva Damodarának Prasida Prabhu Dukha Jarapitagna Kripadristi Vishyani Dinam Datanu Prihani Shamam Vajnam Akshidrishya Kuvera Majo Bhakta Mureya Yadva Tvaya Mochito Bhakti Bhajo Kritocha Tata Prema Bhaktim Svakam Me Prayacha Namok Shigra Ome
Krishna
Elolvassuk még a fordítást. Újra meg újra alázatosan hódolatomat ajánlom a legfelsőbb irányítónak, akinek örökkévaló tudással és boldogsággal teli tehénpásztor fiú formája csodálatos módon megnyilvánul Gokula falujában. Miközben ragyogó fülbevalói előre-hátra himbáloznak, lemászik az őrlőmozsáról és elszalad, mert fél Jasoda anyától, aki nagy erőfeszítések árán végül elkapja őt. Újra meg újra sírva fakad, a lótuszbimbó kezével dörzsöli félelemmel teli szemeit. Kis mellkasát újra meg újra zokogás rázza meg, amitől megremeg 3 kedvező, redővel jelölt nyakán a medál. Ennek a legfelsőbb úrnak, Damodárnak ajánlom tiszteletteljes hódolatomat, akinek hasa körül anyja szerető odadása a kötél. Gyermekkori keftelései révén Krisna az extázis meganyitavában meríti meg népét, és ezáltal feltárja az őt fenséges hangulatában imádó baktai előtt, hogy szívét csak az ösztönös szeretettől átitatott odadás hódíthatja meg. Én ezt az urat, Damodárát dicsérem 100-szor és 100-szor. Ó, te pajkos, én te hozzád, aki bármilyen áldást meg tudsz adni, nem imádkozom felszabadulásért, sem öröklétért Vaikuntán, sem a bakti 9 ága révén elnyerhető tökéletességért, nem kérek tőled semmit. Ha teljesíted leghőbb vágyamat, az, hogy elmémben szüntelenül láthassam tehénpásztor fiú formádat, utána minek nekem bármilyen más áldás? Gyönyörű lótuszarcod, melyet a bimba gyümölcséhez hasonló, piros ajkaid díszítenek, és arcodat keretező, kékes-fekete hajad puha, fényes fürtjei akkor a legszebbek, amikor Jasoda anya csókjainak piros nyomai ékesítik őket. Ha ez a látvány mindörökké ott marad a szívemben, a sok milliónyi egyéb áldás mind haszontalanná válik számomra. Ó, földön túli szépség és határtalanul kegyes Uram, leborulok előtted, aki mindentől független vagy, de annyira szereted baktáidat, hogy megengeded nekik, hogy megkötözzenek. Ó, Damodár, szenvedek, mert elmerültem az anyagi létben, és távol vagyok tőled. Kérlek, ments ki a gyötrelem óceánjából, mutasd meg nekem boldogsággal teli formádat, és zúdítsd rám kegyes pillantásod záporát. Miközben oda voltál kötözve az őrlőmozsárhoz, felszabadítottad Kuvéra 2 fiát Náradát alól, és az irántad való szerető odadással áldottad meg őket. Kérlek, ahogyan a legnagyobb áldásban részesítetted a 2 félisten, kegyesen add meg nekem is ugyanezt az örök tökéletességet, s ne a felszabadulást. Ó, Damodár, nem vágyom semmi másra, csak erre. Ó, tündöklően ragyogó kötél, aki körül öleled Damodár hasát, ó, univerzum nyugvó helye, Urunk hasa, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom mindkettőtöknek. Ó, gopik mindennél drágább kedvese, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom legdrágább kedvesednek, Srí Rádhikának. Hódolatomat ajánlom neked, határtalan kefteléseidnek,
és transzcendentális természetednek. Ó Uram Damodár, újra meg újra meg újra. Sri Yashoda Damodár ki, Sri Rádhá Damodár ki, Srila Prabhupád ki, Jai Nitai Gaura Premanandi, Hari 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 Bo. Kedves bakták, most praszádon fog következni a túloldalon. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek a mai napon is a Budapest Szangánra, hogy részt vegyetek, illetve hogy részt vegyetek a mai ajánláson. Még egy pici türelmeteket kérném, I would like to ask your attention just for another 20 seconds, csak még 20 másodpercig kérlek, maradjatok. Szeretnélek titeket invitálni. Ki az, aki itt volt most Mádhavánanda Prabhu előadásán? Ezeket a magasba. Még magasabbra. Ki az, aki élvezte ezt az előadást és tetszett neki? Hariban! Most az a szerencsés hírünk van számotokra, hogy Mádhavánanda Prabhu jövő héten pénteken és szombaton is fog meg előadást tartani. So we have very good news that Mádhavánanda Prabhu, who just gave class today, will give a seminar next Friday and Saturday. Az előadás, a szeminárium címe, a szent nevek éneklése, Sadhu Sanga, náma kirtan, a dzsapázásról lesz szó, és Mádhavánanda Prabhu pénteken 18 órától 20:30-ig, aztán szombaton pedig 16:30-tól 19 óráig fog előadást tartani. So the seminars will be on Friday, so next Friday, from 6 p.m. till 8:30, and on Saturday from 4:30 p.m. till 9 p.m. So Mádhavánanda Prabhu will class, and the seminar's title will be Chanting the Holy Names of the Lord, Sadhu Sanga Náma Kirtan. So nagyon nagy szeretettel várunk titeket majd, kedves bakták, so please come, you are very welcome for the next Friday and Saturday. És aztán, ahogy a mai este ajánlottunk Damodárnak lámpást, itt ezt a kis lángot, minden este most egy hónapon keresztül esténként 7:30-tól, hétközben, és vasárnap pedig 5:30-tól lesz. So every night you can come and you are very welcome. On the weekdays from 7:30 and on Sunday from 5:30. So please. Szombaton és vasárnap is 5:30-tól, sorry. Saturday and Sunday both are 5:30. Nagy szeretettel várunk titeket, és köszönjük szépen, hogy eljöttetek. Sri Dayanitai Vijay Goranga ki, Srila Prabhupád ki, Sri Harinam Sankirtayagya ki, Mahaprasadam ki, Sri Gora Bhakta Vrinda ki, Jai Nitai Gora Premanandi, Hari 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 Bo.